Aztán elegem van a... Sokkal gyorsabb. Igen, azt mondjuk, hogy a lengyel Tamásokról nagyon jó. Kevés, mert de jól látom, hogy neked folyamok. akkor is elkezdődni alapvetően. Igen, erre jó. Amíg ennyi ember szállít, jó, de amikor igen. Hey, csá! Várjál, most így tudom. tudok a jövő, ki vagytok a remény. Hát mondjuk a meccet fellépéseket, felszólalásokat, tüntetéseket, nagyapámon kívül 56-os ősvédje, a kommunizmus börtöneiben vertek félholtra, hiszen, hogy most lenéz odafentről. Hiszen, hogy itt van bennünk hogy igen, de ugyanilyen lelkesen meg azokon kívül az a rendszer, ami azt kezdtem, hogy ebben beszéled most. már a papságok gyakran meggyűlt a bajom, hát, hogy nem csak én, de akkor már sokan kérdezték, hogy most ez egy igen, de hogy viszont a Fidesz azon meg mindent, amit korábban hirdetett és mondott. belefordítással. Szállítom a szervezőt, hogy eufemisztikusan korábban született fiatalok. Talán még emlékeznek arra, hogy 2002-ben a Fidesznek mi volt a kampányszlogenje. Az volt, hogy hiszünk a szeretet és az összefogás elejében. Már úgy tűnik, hogy a gyűlöletkeltés és a szívítás a harcosok klubjában hogy sok pénzt az hölgyi megcsinálni. 2007 márciusában Orbán Viktor ezt mondta, mi az ajtót a nyugatnak kinyitottuk, az oroszoknak, a szovjetuniónak és a kommunizmusnak, meg ajtót mutasszunk, és azt üzenjük a jövőnek, hogy ne visszamásszanak az ablakon. Hát jelenleg nem az ablakon másznak vissza, hanem vörös szőnyegen, ők maguk engedik vissza Magyarországon. Az elmúlt években belülről néztetünk, hogy hogyan találja le a kormány az egyházakat, megtörölmös minden gerincén. Fájt ezt látni. Fájt látni, hogy hogyan fenyegeti és rugatja ki a kellemetlenkedő paptestvéreimet. Aztán végignéztem, hogyan szünteti meg néhány napról a másikra a kedvenc bizságáimat, szélnek keresztül a közösségeket, nagy szerűségét. Ezért, amikor elolvastam ezt a törvénytervezetet, rosszul is azt kell mondjam, rosszul is egyszer a Facebookon vitatkoztam egy kormánypárti ismerősömmel, az irányítását egy napot korábban megírják, jelentem ez a törvénytervezet. Jó legyen írás, a többi, meg jaj. 89-ben szabadságot akartunk, véleményszabadságot, gondolkodás szabadságot, nyugodtan. Akkoriban a Fidesz is ezt akarta. Azóta egy kicsit eltévedtek, elvesztették az utat. Jézus Krisztus, aki számomra egy nagyon fontos személy, azt mondta, hogy én vagyok az út, az igazság és az élet. Az igazságot és az életet lábbal taposság ebben az országban 15 éve. Nem ez a mi utunk. Nem ez 56 örököseinek az útja. Viszont van még valami, amit Jézus mondott, és ez már többször elhangzott ma, ezt szeretném megerősíteni.
ne féljetek. Akkor mondta ez Jézus, amikor megkörbította a tanítványait, amikor elküldte őket egy nagyon nehéz küldetésre, 1000 beszédezért azt mondta, ne féljetek. Ezt üzenem én is most nektek. Tudom, hogy sokan most dühöt, haragot éreznek, és kócsként mondom, hogy a haragra, a dühnek, a gyökere nagyon gyakran a félelem. A félelem, amiből a harag származik, és ami nagyon könnyen gyűlöletként tagad. Jogos ez a félelem, hiszen szervezetek, emberek, közösségek vannak veszélyben, amik számunkra fontosak. Mégis arra kérlek titeket, hogy ne engedjétek, hogy ez a félelem, ez a harag ez az ország túlélt már számtalan testvérdel, és gazember a politikusok jövők mennek, és most itt az ideje még egyet lépni. Zárásként nem tudom megtagadni önmagamat, muszáj egy kicsi házi feladattal engedjelek titeket. Figyeljetek a mentális egészségetekre. A harag és a tehetetlenség érzés két nagyon nehéz érzés. Nagyon könnyű uralkodni rajtunk. Ne engedjétek. A hatalom arra játszik, hogy elkeseredj, megundorodj a politikától és feladd. Elköltözz, vagy ne legyél politikailag aktív. Én azt javaslom, hogy maradj itt, és legyél politikailag aktív. Democráciát! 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 Ha nem vagyok egyedül érzés, gyógyító érzés. Mit tudsz még tenni? Tehetetlenség érzése ellen úgy tudsz küzdeni, hogy aktív vagy. Cselekszel ott, ahol vagy a helyeden, az erődhöz mérten. Például, ti már előfizettetek az ellenzéki sajtóra? Ugye nem ingyen nézitek a YouTube csatornákat? Ugye nem ingyen olvassátok az ellenzéki újságokat? Ki mondta azt, hogy nem? Ennyi, atyánk együtt közlét. Menjen nyomni. És ugye rendelkeztetek az adó 1%-ról, még 2 napotok van rá. Ugye rendelkeztetek. Ugye nem hagyjátok, hogy stadion épüljön belőle. Hatalmas az erődök. Ha csak azok, akik itt vagyunk, előfizetünk, tesszünk, ebből változás lesz. Plusz egy, de ez csak fekete esetben, jó? Csak akkor, hogyha bírod, hogyha kemény csávó vagy, csak akkor. Ha van erőd és türelmed, próbálj meg párbeszédbe elégedni néhány kormánypárti ismerősökkel. Tényleg, ezt komolyan mondom. Meg volt, nem a kapszlokkal kommentelésre gondolok, hanem párbeszéd. Az asszertív kommunikációnak az alapja, hogy minden vitában, mind a két fél valamilyen értéket védelmez. Ahhoz, hogy megértsd a másik felet, meg kell értened, hogy mi az az érték, amit védelmez. Hidd el, hogy van. Ha gondolod, majd erről csinálok egy workshopot, mert csak 5 percet kaptam most, hogy beszéljek. De nagyon fontos, nagyon fontos, hogy amikor véget ér majd ez az terület, akkor együtt kell tudnunk újra felépíteni ezt az országot. Az elmúlt 15 évben megéltük Trianont újra. Rajtunk múlik, hogy amikor eljön az idő, újra tudunk-e egyesülni, megfogni egymás kezét,
és újra egy nemzetként tudunk működni. Én ebben hiszek, és ezen dolgozom.